Önöket ma a Jákim Stúdió előadásán, melynek címe More és Ura. Az előadás két felvonásos egy szünettel. Az első felvonás. Az első felvonásnak itt a pincemélyen tisztelt közönségünk gyakorlatilag nem sok értelme van. Kicsit olyan, mint a fokhagyma. Kevés a kalóriatartalom, de aki szereti, vagy megszereti, annak egészséges és finom. Valahogy így az első felvonásnak sem túl sok értelme van, de azért egy kevés értelme az van. Először is témafelvetés. Másodszor megismerkedhetünk az előadásnak a humorával, mert az előadásnak van egy fura humora. Továbbá megismerkedhetünk a szereplőkkel, aminek viszont szintén nem sok értelme van, mint ahogy némely szereplőnek se túl sok. Na mindegy, az első felvonás gyakorlatilag inkább csak bevezetés a szünet utáni második felvonáshoz, ami viszont már a lényeget tartalmazza. Tárgyalás, kibontakozás, úgy ki fogunk bontakozni, és befejezés, az nincs, az örök élet miatt, elnézést kívánunk. Hát akkor kezdődjék az előadás! A szó összetétele kó-közös, valás vegyérték. Igen! Én a kódírozti a legértékesebb valásra vagyok! Igen, beszélhetünk ionos kötésről és anionokról, meg kationokról, de nem beszélünk. Az ionos kötés egyébként gyengébb, mint a kovalens kötés. Majd meglátjuk. Minden esetre a szuperatomok olyan egyetlen atomként viselkedő különleges atomcsoportok, amelyek kristályrácsba szerveződnek. Végül ezek aztán együtt új, különleges tulajdonságokat mutatnak fel. Különleges? Egyáltalán nem erről akarunk ma beszélni. Én vagyok az atomok közötti legerősebb kötés. Elnézést. Nos, a mi témánk ma a tudomány által erős kölcsönhatásnak elnevezett leghatalmasabb erő, ami létezik. Ami a fizika törvényét is felülírva az atommagot alkotó azonos töltésű részecskéket, amelyek természetüknél fogva taszítják egymást, és törvényszerűen szét kéne robbanniuk, mégis összetartja, amelyet a tudomány a mai napig nem tud pontosan meghatározni, leírni. De meg van írva. Az Úr mondja, hogy az egeket, melyek már régebb óta voltak, és a földet, mely a vízből állott elő, és a víz által formáltatott, Isten az ő szavaival teremtette. És a most fennálló egeket és földet ugyanezen isteni szó által tartja fenn a tűz számára amanapra. 2 Péter 3, 5 és 7. Istennek a jelenléte és az ő szavai tartják fenn, és tartják egyben
ugye én már itt oszlok. A kinetikus gázelméletben, Az elég gázelmélet. a kinetikus gázelméletben a molekula kifejezést gyakran használják egyetlen atom, egyetlen gázrészecske jelölésére is. Ez a definíció külön-külön molekulának tekinti az egyes nemesgáz atomokat, annak ellenére, hogy azok kémiai kötésben nem lévő, csak egyetlen atomból állnak. A legerősebb kémiai kötés az atomok között a kovalens kötésünk! Tudjuk, színvár! Most másról van szó. Tehát a kinetikus gázelméletben molekulának számít az is, ami kémiai kötésben nem lévő, csak egyetlen atomból áll. Akkor ez olyan kötetlen dolog? De, uram, ezzel a kovalenssel vigyázni kell ám. Hallottam hírit. Mindenki molekuláris szerkezetbe akar szervezni. Beszervez. Vigyázz vele! Ne üdössé már, More, mit piszkálsz? Én már hogy piszkálnálak téged, uram? A morál piszkálja a kulát. Hát én csak segíteni akarok neki, mert fontos taszigálni kell a jó irányba, mert állandóan lehúzza magát. Mindig már kell bennem, turkálsz rajtúró. Csak pozitívan, kulát, csak pozitívan elvileg rotonok volnánk. Ne üdössé már, More, és ne taszigálni, te tasziló. Tehát mi természetesen taszítjuk egymást. Mindig ellöksz, eltaszítsz, olyan visszataszító vagy. Visszataszító? Én? Ezt pont te mondod? Te vagy a visszataszító büdös kula. Egy test. Hát, igen, kedves nézőink, ez a nagy büdös valóság. More és kula a két pozitív töltésű proton, akik azonos töltésüknél fogva taszítólag hatnak egymásra. Ezek pozitívok? Hát nem tudom. Én semmi. Igen, pozitívok, ezért taszítják egymást. De főleg a More taszítja a kulát, látszom. Mindig piszkálja, el akar szakadni. Kulácsra, adj egy puszit Maleckének. El tudod puszizni engem? Lehetetlen közel kerülni hozzá, pedig én nagyra tartom. Tehát én csak egy rakás vagyok. De nagyra kell. A kulát nem kell elfölteni. Napig, mint kutyaszan a fűben, de ha meg belelép valaki, úgy hozzátakat, hogy le sem lehet vakálni. Mi veszekedtek állandóan boldogban? Negatívak vagytok. Pedig a protonok állítólag pozitívok. Hallod, uram? Légy pozitív, légy aki vagy, légy jó! Utálom a legeket. A légy az jó kula. Hát, csak pozitívan, csak pozitívan. Elvégre protonok volnánk vagy mi. Legyek, vagy nem legyek? Ez itt a kérdés. Légy pozitív, ó, legyek ura, te kula. Szólalt meg majdnem semleges hangon az egyik neutron, mert hát ki is lehetne másik két daliás, mint a semleges töltésű neutronok. Ja, tényleg, semlegesek vagyunk. Ja, közönösek. Atom, Na és nem minden. de Kit érdekel? segít. Nem számít. Aha, Az ég adta egy világon semmi nem érdekel. az ég adta a világot. Ez érdekes. Kit érdekel? Ja, tényleg, kit érdekes, semleges. Ki nem tolja le, igaz? Mindig bele, hadd beszélgessenek. Jó, hát én csak gondoltam, kapcsolódnak a Jövök rá! Én is. Áj! Leköptétek a kulát! Az én kulámat! Megszoktam. A világ tökéletlen kula. Nem makulátlan. Az biztos ma nem kulátlan. Ez csak egy nagy rakás büdös bagács. Így megtöröm ezeket a semfejeket. Áj! Le a sekendővel, te ennél jobb vagy. Tedd le azt a méteres szalvétát. Végül is mi protonok volnánk, pozitívak vagy mi? Nem mi
Akkor jó? Maga jó, maga. Jó maga a magjában. Igen. Igen. Igen? Ja, igen. Mi pozitívak vagyunk. Pozitívak. Igen? Gratula, ura. Dracula? Ez kész forró, itt valami bűzlik. Valami bűzlik távjában, ne, inkább ne piszkeljük tovább a kulát, mert még forcsodik ezzik nekünk. Legyünk inkább csak semlegesek. Legyünk? Hát nekünk nincs is legyünk, csak neki. Körül fogják a rajongóit. Pontosan a végén még jól protonvágat átsorunk. Nekünk fontos a semleges seg. A semlegesség, te lényegtelen. De a cinikus közöny még belefér. Neked nem. Kulát! Én is pozitív vagyok. Pozitív vagyok. És így tovább, az atommag tehát pozitív protonokból és semleges neutronokból áll, mint látjuk is, kedves nézőink, közös nevükön nukleonok, mint hallottuk. Így telnek hát végnapjaik végan. A protonok különben hasonlók egy olyan házassághoz, ahol mindenki pozitívnak gondolja és képmutatja magát, ami hát, lássuk be, taszító. De a neutronok semlegesek, ők jól el vannak. A protonok viszont nem jól. De mondjuk ki, a protonok jelenléte és a neutronok semlegessége miatt a teljes atommag töltése végül is pozitív! Rohadna meg! Kinek áradjon, hogy dugulna már el? Jó vagyok. Király vagyok. Királyi kapsi, császári végőság. Ez elegem lenni, vagyis elegem. Utána legyetek. Jaj, a szar lenne már, mint a talpunkon. Bele, az nem az ideiglenes vakcina? Akkor kimerítesz, akkor veszik Stride-et? Jó magam úgy gondolom. Az atommagot alkotó protonok és neutronok közös nevükön nukleonok egyelőre még összetartoznak. Vissza! Inkább a kulok. Ez megöl! Semmi közöm nincs ezekhez. Ezek nullák, nem kulák. Én kula vagyok, nem nulla. Leülni! Én is pozitív vagyok. Pozitív vagyok. Jó, csak nyugodj meg, csimbó. Elöntött az agyát a kánikula. Nem bomolj már egy nagy lakás, a végül még felrobbansz itt nekünk. Ne alázzátok tovább! Nem kell őt állandóan lehúzni! Nekem azt tanította anyukám, hogy mindig húzzam le magam után. Jó, akkor folytatnánk is! Elnézést kérek! Oké, belefér. Nos, tehát a teljes atom egy aránylag kicsi, pozitív atommagból, valamint az arányaihoz képest egy hatalmas kiterjedésű, negatív elektronburokból áll. Nagy Isten! Úristen! Ne hagyj! Tekints rám, hogy hagyhatsz ég méltatlanságot. Ó, mi keserves életem vagyon nekem! Ó, megfojt engemet, én nekem nagy keserűség szagasztja szívemet. Mint egy fattyat úgy tartanak, senki nem könyörül rajtam, sőt, nagy álmaságomban fenyegetnek, gyötörnek, kesergetnek, és Baja van! Csak az elektromonológ Szofoklésztől! Bravo, bravo, bravo. Olyan mélyen beleéri magát. Nagyon tehetséges. Bravo, bravo. Még nem te jössz! Elnézést! Elnéztem volna, de most jöttek ki. Ez olyan negatív volt, nem? Mint egy kivonás jel. Jaj, úgy is vonult ki, mint akik ki voltak. Nos, tudományos kifejezéssel
töltéssel élve elemi részecskéknek nevezzük az atommagot alkotó protonokat, neutronokat és elektronokat. Ez még nem a végszó volt! A protonok miatti pozitív töltésű atommag jelenléte ellenére a teljes atomot mégis semleges töltésűvé teszi az azonos számú negatív elektronok jelenléte. Milyen negatív itt mindenki? Jó, de nekem tetszett ám. Na, folytassuk csak, folytassuk. Ott tartottunk, hogy a teljes atom végül mégiscsak semleges, mint mi. Ja. És ez a lényeg, itt a pont, teljes a győzelem, ennyi. Ez az, nem csinálunk semmit, mégis nyerők vagyunk, győztünk, az atom semleges. Na, most fogjátok pici pozitív proton. Ti undorító macskaszagú banda, milyen itt köpülés? Ő tehet róla olyan undi, úgy leköpném! Ez köpgyűlés, nem? Elnézést, olyanok, mint egy kezelhetetlen kecske csürhe, mint 4 megtelek, remek. Nyáj, keske nyáj! Mi nyájasak vagyunk, nem csürhék! Folytassuk! Az atom térfogatának nagy részét a magot körülvevő elektronburok teszi ki. Jöhetek már! Még nem! De nekem tetszett ám. Viszont ez az elektronburok tulajdonképpen üres. Üres? Én? Mi az, hogy üres? Ki üresít? De hát nem üres, el van telve magával. Teljesen megvadult. Csak eldugult szegény, idáig van! Elege van a sok szarból! Ez pont elmondott, Kula. Na erre mit lépsz? Hogy ki? Lehúzod? Te vagy ügytelen magaddal és mások is veled. Na hát, én itt pozitívan bravózgatok neked, te meg! Ha! Te meg higgadjál már meg, kisanyám! Hát olyan negatív vagy, mint a sarki fagy, és még mindig nem te jössz. Ne megyek ki! Azt látjuk, haladjál már! Ne! Utron! Folytathatjuk? Tehát az atom középpontjában található atommag bár nagyon kisméretű, de minden anyag súlya gyakorlatilag mégiscsak az atommagok össztömegének súlyából tevődik ki. Vagyis csak az atommagok súlya számít. Például egy 70 kg-os ember testében lévő összes elektron csak alig 2 dekát nyom. Szinte semmi. Súlyú a kisgyerek! Beszólt a mole is, ez is kezd negatív lenni. Nem vagyok semmi! Az biztos, én még egy ilyet nem láttam. Nem semmi vagy, Hugyi, nyugi! A kis is, ez a Kula folyékony spanya! Tiltakozom! Egy íráson megyünk! Betegülök, utálozom! Azt a látványt, amikor a nagy, kövér, barna medve kijön a barlangjából. Nem is vagyok kövér! Miért látszik? Mondjuk úgy, hogy Dani. Egy kicsit mole. Nem lett. Nem lett mo, mole az én lettem. Az atom térfogatát nézve tehát annak legnagyobb részét az elektron töltik ki. Na, ez volt a végszava, pisis. Most gyere, de nem megyek ki, hogy bejöjjek. Egy 70 kilós pasasban ez csak 2 deka. Kevés vagy kisanyám, mint József a lószarban. De ismerve az elektronburok és az atommag térfogatának az arányait, azt is megállapíthatjuk, Mole, hogy egy 70 kg-os ember testében lévő összes atommag együttvéve is csak alig egy gombos tűfej nagyságú lenne. Nagyon töpörödöttek, térfogatlanok. Ez a kis gombos tűfej azonban elektronka 70 kg súlyú volna. Tessék, tehát gyakorlatilag 70 kilót nyom egy gombos tűfejnyi atommag. Egy 70
Úristen, Úristen, ne hagyd, tekints reám, hogy hagyhatsz én méltatlanságot. Ó, mi keserves életem vagyon nekem, ó, megfojt engemet, én nekem nagy keserűség szakasztja szívemet, mint egy fattyat úgy tartanak, senki nem kanyarul rajtam, sőt, nagy árvaságokban fenyegetnek, gyötrölnek, kesergetnek. Bravo! Bravo! Ha nem utálnálok, komolyan mondom, hogy tetszene! Tehát mit más mondhatnék, mint bravo! Húgyunk, bravo! Elektra vagyok, főszerep, és ti szánalmas kis nukleonok, ti nullák, ti hogy vagytok itt jelen? Közgól! Rezseren, hazán, semlegesen. Kicsi a sors, de erős! Az... Bocs! Szedd össze magad! Összeszedik ezt, zacsiba. Most szem méretű sincs, még együttvéve sem az összes atom egy emberben. És a testének többi térfogat része az mind csak hézag, űr, a szószoros értelmében vett vákum. Ja, Igen? ja. Ez a lyukasra indul a banda az ember pont az ürességtől. Fejés! A szíve is. Minden csak van! Üresek. Öregesek! Üregesek! Hiány szenved a teremtés! 70 kilós koronája! Kongó király! Hézagos! Rég üres rég. Üres kilapos! Üres ember! Luke Skywalker! Hőrfész aki! Hívják a senki! Tökéletlen, mint a majom, mely az ember képására teremtetett. Hogy megláthassa mindenki, és szembesüljön vele, hogy mi is csak gyarló képmások vagyunk, Isten képére teremtve. Sokkal kevesebb az, amit mi neki jelentéktelen, kisebb semmi, és magunktól nincs velük önzete szeretet. Az igazi! Ezért semmi minden! Nem vagyunk mások, csak két mások, tökéletlenek és távolról sem Isten. Üres, teremtve eleve, Hogy Isten lelkete betölthesse, hogy lelke által élhessünk nincs, ő mindig bennünk éljen. nem semmire nincs szükségem, elfordultunk tőle mind. Halálos fordulat öregem. Az óemberem lett az ég ürege, a magunk útjára térve távolodtunk el. Öregem lesz. Fekete lyuk, Mindnyájan fogjuk, elnyel minket, beszorulunk. Szorulásunk lesz a végén, a végső szélt és a szétlegedés. csak én akarnom kell és kész. Onnan senki nem tudja magát kinyomni. Számos nyomorú tűrülékek adunk, és a teremtőre szólunk. Csak akik a papigében jól vagyok. Boldog vagyunk, szegény bornép. Istenes végre csak szajnomos külgép. Felhőnek látszó légüres részek. Részleányos részletések. Csak mi nagy rég vagyunk, terjedes nyáron létezésünk. Bazilika! Bazilika! A válasz atuba, mert ami sokkal sok. Legyünk inkább pozitívok. De én meg vagyok kennedik, erős válasz, közeleg a vég. Fussunk oda! Ne fossatok már be annyira. Van reméljünk a végső napra. De jaj, nektek meg nagy, és csak én és a kiállás sötétül van a lényetek helyén. Az elektronokat a mindig negatívok. Súlytalanok. Jelentéktelen nagy nullák, üres terek, mozgó hullák. Kisönleges sincsenek titeket? Hozzá, fussunk, az fáj. Atomiuk mint elkezdtem. Ezt pont te mondod, more haverok. Attól minden ingyen dolog. Ne is figyeljetek többé oda. Rám nem lehet megfigyelni, nem lehet engem semmibe venni. Mindig észre kell vennetek, bakker, hatalmasan térfogatom. Betöltök mindent, haverom, ha akarom. Ott vagyok minden, én vagyok mindenhol. De ez Isten komplexus gombol. Nyúl megy a pofája, a térfogadon asszállja, nyugi már, fugyi! Nem Gugyi vagyok, hanem Gugi. Elkezdtem a munka, amíg is tudjunk. A húgatok te vissza, nem vagyok pisis. A húgatok vagyok, Parasztok, robban maradtak. Hip-hop, hip-hop, tudod, és vissza betonol. Hattok, mint a ping-pong labda. Üres
semlegessé az atomot, nem a neutronok. Na mi van, mi szánalmas, nyomorult, pici nukleorok? Én semlegesítem az atomot. Én semlegesítem itt mindent, titeket is, ti nagypofájú pozitív protonok. Ki herél? Kasztrál! Figyelj, Castro! Elektra vagyok, nem Fidel Castro. Hívősködő név, ez csak művésznősködő név. Ja, még, hogy Elektra. Az elektronfelhő csak egy üres, súlytalan, ősködösség. Minket amúgy sem tud semlegesíteni, mert mi potenciálisan inaktívak vagyunk. Impotenciálisak. Aj, csak ezek majd semlegességig leharcolják egymást. Minek csak pihengessünk, közömbösebb szolgál. Legyünk inaktívak, lazán. A szemközönös nukleonok példát feltének rólunk, ha már ők is semlegesek lettek. Peace and love, gyerekek! Micsoda egy? Közömbös, érdektelen, semleges seggelyek. Hát nem tűnnek meg semmivel. Nem okoz neki fejtörést semmi. Mindenki leülni most! Kedves nézőink, semmi pánik, ne essenek kétségbe, kérem, mindenki maradjon a helyén. Bár ezekben a párbeszédekben, itt-ott azért megcsillant már az értelem fénye is, de őszintén belátjuk, hogy nagyrészt teljességgel, összefüggéstelen és érthetetlenül hiába való. De ennek a legnagyobb része valójában csak azért hangzik el, hogyha majd valamikor egyszer talán végre mondunk valami értelmeset és érdekeset is, és ígérem, a szünet után a második felvonásban lesz bőven ilyen, akkor az ezek után olyan lesz önöknek, mint lélegzet a fuldoklónak, tiszta vízű forrás a sivatagban vászorgónak. Vászorogjunk hát még tovább. Az atomszó a filozófiában valamilyen szempontokból tovább nem osztható egységet jelent. Filózhatnánk is ezen, de nem. Hiszen jól tudjuk, hogy az atom tovább osztható. És ez az atommaghasadás. Na ezért vagyunk mi most itt. És hála Istennek, a vagyok is itt van. Na, végre eljutottunk A-ból B-be. Szerintem tőlünk már az is szép, hogy egyáltalán jutottunk valamire. Az alfától az omegáig. Ától Ceti, mint Jónás. Jobbrágon a cethalla? A Cethal jobbrába esüljél. Jó, hát éhes vagyok. A halálból az életre. A kezdetből a végbe. Bal halálból Jákvébe? Mi a izéből? Miben? Mi a Jahve, az örökké való, aki volt, aki van, és aki lesz örökké. Aki mindenütt jelen van. Mindenható, a világ mindenség teremtője. Isten az egyetlen. Ő az Úr, a kezdet és a vég, aki ezt mondta magáról Mózesnek, én vagyok, aki vagyok. Ezt mond meg a népnek, a vagyok küldött engem ti hozzátok. Ez az ő neve. Vagyok. Ez a lényének leglényege, hogy ő van. Mindenütt jelen, öröktől fogva létező személy, aki szeret. Ő tartja fenn szavaival a mindenséget. Olyanokat tart össze, amelyek szétrobbannának nélküle. Nekem különben mindegy. Pedig egyetlen, én gondolkodom, tehát vagyok. De csak ő benne, és a porszemnél is kisebb. De ki ő? Mit csinálsz, semleges társak? Nem érdeklőd is mutatsz valami iránt. Csak gondolkodok. Mert ő van. És még én is a képmására formálkodtam. És?
Jutottál valamire? Nem. Szóval ki ő? Jó kérdés. Egy személy, aki megismerhető. És a Biblia már az Ószövetségben is felveti, a Példabeszédek könyve 30. fejezet 4. versében, ki az ő neve, és ki az ő fiának neve, ha tudod. Van fia? Jézusom! Na, én már ki is gondolkodtam magam, úgyhogy inkább visszasüppedek a szent közönyben. Ez elég butha hozzáállás. Beszélhet ezeknek az ember. Nem érdekel, és arról sem én tehetek, hogy ilyennek teremtettek meg. Semlegesnek. Ez önigazolás, és azért a semlegesség is állásfoglalás. Nem melózom már, hogy foglalnék már állást. Nekem 8. Az nem túl sok, az nem túl sok, már ha 0 akarsz maradni. Te, Ura! Mi tart még mindig össze bennünket, ha majdnem szétrobbanunk? Ezen már én is gondolkoztam, Noé. Miért vagyunk mi még mindig együtt, ha ennyire taszítjuk egymást? Összetartozunk. De közben taszolunk. A két pozitív miről? Igen, én nem értem. Én sem teljesen, de valami már rémlik. Rémlik, ez jó. Kell, hogy kivetjük a lyukasetnél. Rémlik, haláli, mint egy feneketlen, sötét, végtelen, réges, pokoli, nagy, fekete lyuk. Fekete lyuk? Nem lehet, hogy ez a konkrét helye a pokolnak? Tudjátok, a külső sötétség, amiről Jézus beszélt, ahol örökké sírás lesz és fogaknak csikorgatása. A sötétség, amiben ha belezuhansz végül, elnyel végleg. Zuhanás a végtelenbe. Egy feneketlen pöcek? Nem akarok negatív lenni, de kezd el merülni a hangulat. Ja, akkor folytassuk. Az elektronburok, mindig csak erről beszélünk. Inkább arról beszéljünk, hogy mi vagyunk a tömegegység, mi a protonok! Meg a nagy elektronburokok. Milyen vétel befeled, egyedül vagy kisivel! Mert a többiek más pályákon mozognak. Magyarázom már el nekik. Az elektronburok felosztható héjakra, alhéjakra és orbitálokra. Ne ordibálj! Mondom, orbitálok, de orbitálok. Ne ordibálsz, hát így nem lehet nyugodtan semlegesnek maradni. az orbitálok az a térrész, ahol az elektronok, mint az elektronok, nagyszerű orbitális. Az ordibális, drágám. Orbit? Van valakinek orbitja? Rágos tudod. Orbitálok! Hát ne ordibálj! De amit ő mond, az orbitálok, amit meg te, az orbitálok! Te se ordibálj! Egyáltalán nem kell ordibálni! És ne rágódjatok annyit. Az élet nehéz. Van rágó? Az élet tényleg nehéz, még így pozitívan is. Igaz, Elektra? Elektra, nem lepra. És miért pont ő játsza negatív szerepet? Mert nő a feszültség. Hát a szülség az nő! Most mondja, kikérem magamnak! Mit érez, drágám? Szóval miért nő? Igen, miért? Mert csak egy férfi képes olyan képmutatóan pozitívnak lenni, hogy már majdnem elhiszed róla, hogy jó? Igaza van. Férfiak voltak a farizeusok is. Tényleg? Igen. A te negatívságod, Elektra, közelebb áll az igazsághoz, mint az álszentek nagy pozitívsága, és a te negatív őszintességed pozitívabb Isten előtt, mint a képmutatók hazug jósága, ami a legnegatívabb előtte. Plusz, az mínusz, a mínusz meg plusz, ezt most nem értem. Zárójeles egyenletek. Hát tudom én, hát nekem a matek, mint zombinak a fejes káposzta. De azért a férfiak is tudnak ám őszinték lenni. Igaz, a ura is az. És mi nők is. Képmutatók vagyunk sokszor. Mi? Nők? Mi nők? Ó, mi nők?
a nő. Én nem vagyok képmutató, én Commodus vagyok. Jó vagyok, a legőzebb, a legjobb. Jó vagyunk nélküled is. Senki sem jó. Csak egyedül Isten. Mi? Senki sem jó. Csak egyedül Isten. Meg van írva. Senki? Hát meg személyiségzavaros leszek itt a végén. De hát annyi jót teszünk. Például van eszünk, és így teszünk, veszünk, meg eszünk. Nincs, aki jót cselekedjék. Nincs egy sem. De hát én, és én. Igenis, van jó is a világon, nem csak rossz, csak még nem láttuk meg, hogy kié az érdem. Nem értem. A dicsőség kié. Jó, hát az enyém biztos nem. Bízj abban magadban. Vagy a szarban, én csak olyan vagyok, mint egy órás a farban. De hát nincs, akiben bízhatnátok magatokon kívül. És Isten? Hát, hogy tényleg magamon kívül vagyok. Szóval akkor a negatív hős nem is olyan rossz szerep, mi? Mert igaz, igaz? Igaz. Elektra vagyok. A negatívok ne továbbjuk. Bűnösök között az első, a legbelsőbb éjjel lévő törzs elektron. Én játszom a legnagyobb szerepet Az egyik töltési gárnyékolásában. a kulatöltéses montárnyékszékbe is való. Szálljál már le, hát beálljuk az kisanyját. Kisanyjára hétfői sárkány, de kötbotrány. Álljuk a minket a legalsó héjon, a legaljasabb módon. Engem is, de én megbocsátok neki. Nem szabad, hogy kik akar. Pedig téged nehéz a libadra. Na most már mi van? Ha mi van, az is negatív, hogy a pozitív vagyok? Majd megbeszéljük otthon. Jönnek a vagyok. Na, én kiszállok. Én meg le. Erős bennem a készletés az energia minimum elérésére. Jön bennem is, ez pozitív. Ébredj már fel a szellemi alvásból! Mert minden fizikai és kémiai rendszerben lévő minden atomban erős a késztetés az energia minimum elérésére. Nagyon, úgyhogy alszom. Akkor én is alszom, vagy én is. Én nem! Mindenben erős a késztetés az energia minimumra. Ja, hogy szóval ez normális? Hát én nem azt hittem, hogy Cecelégy. Cecelégy. Írt a Kula verse. Legyek cece? A cecék cecéje légy, mondták. A legyek ura. De én, ó Kula, csak bűzös szavonnak legyek ura. Az atom középpontjában található atommag, mint mondtuk, nagyon kisméretű, Vaj, a fülem, megnyílt a fülem! nagyon kicsi. Az elektronfelhőhöz képest nagyságrendileg ez a különbség annyit jelent, hogyha egy atomot 100 méter átmérőnyire nagyítanánk, ami egy 30 emeletes háznak felel meg, akkor az atommagja mindössze 1 centiméteres lenne. Ez az! Megfejtettem. Ha minden anyagban erős a késztetés az energia minimum elérésére, és ez egy tudományos tény, akkor a lustaság az természetes, de ez csak átok! Csak a test tehetetlensége a természetes szinten. A legalja, a földszint vegetálás egy életen át, Mert nincs, aki jót cselekedjék, nincs egy se, ahogy meg van írva. de akkor... Akkor alszom. De ébredjetek már fel! Mert ha ez tény, akkor egyedül Istené a dicsőség. Ha bár
Vagy hogy van eszünk, és így teszünk, veszünk. Buzgó bocsi, inkább aludj, addig sem eszel. Én jó vagyok, legyen ez elég. És egyetek már fel! Egyedül Isten a jó! Isten szeretet! Megálmodtad, mi? Álmodos csak csipkerősika. Hát az anyád elborította az őstödik. Csak őstödik. Én az Úrral dicsekszem! Felhővített, repülni akarok! De semmi baj, az atomok rendszám. Az abban lévő fradanak száma adja meg Rubi. Minket legalább felírnak. Van nevünk. Tényleg még csak nem is jegyeznek. De az atomok tömegszámát úgy kapjuk meg, hogyha a protonok számát összeadjuk a neutronok számával, nem? De semmi elek van. Igaz, ebben közös nevező vagyunk, aludjuk. Ti még izotópoknak is kellemesek vagytok! Minek? Jaj, nem! Izom is a lábakokon. Honös? Ja, izomba csírták a drágám. Pacsírta! Csak ezt nem mondtad volna. Ennek ez szárnyakat ad, mint a Red Bull. Izompókot mondom, nem izompacsirtát hozzá már kifelé! Izompókot, izotópot! Az meg mi? Gyökér. Az azonos protonszámú, de eltérő neutronszámú atomokat nevezzük izotópoknak. Szóval, hogy mi például több elenik, mint a kuláé? Igen. És az eltérő neutronszám miatt a tömegünk is különböző lenne. Milyen szár? Mondom, neutronszám. Nekem is. Nem érted? A neutronok száma miatt más az atom tömege. Szóval mi is jönünk el a nagyba. Mi az alatt? Nyomtok! Bodybuilding! Te megint azt neked adni! 120 kg cipővel ruhában. Mi az alatt? Az, hogy mi is jelentősek vagyunk. Súlya van a létezésünknek. Még ha nem is hívnak izotópoknak. Minek? Gyökér. Izompókoknál most mondtál, nem hallottad? Izotópoknak! Jó, de minek jön ide ez az izomizé? Hát, fölöslegesen képen, mint a neutronszám. Inkább átmegyek semlegességbe. Hol a migrát? A csemmegébe? Gyere, szteroidot, bedugunk egy hormonbombát. Még visszatérek! Még találkozunk! Nem szükséges. Hova mész át? A csemegében süket vagy üdesség volt. Akkor hozzá Csaki! Meg Orbit! Hogy többet nyomjunk a nagyba? Mi az alatt? Hát nem föld, az biztos. Tömegegység! Mint a lovak, állva alszanak. Ezt a semleges energia minimumot az atomok az úgynevezett nemes gáz konfiguráció kialakításával érik el. Szerintem elérte. Kifingott! Leráztam a tuskot! Fúj! Te voltál, uram! Szeretnék folytatni egy riporttal, csak előbb szellőztetni kéne. Meghívtuk ugyanis a CERN Tudományos Kutatóközpontból CERN urat, a nagy hadron ütköztető egyik tudós munkatársát. Köszöntsük őt! Tapsal! Nem lesz taps, jöjjön be! Üdvözöljük, kérem, lépjen fel a kínpadra! Ez nem olyan, mint Einstein! Inkább Frankenstein. Ó, de nagy mellényen jöttek! Szere Frankba! Szervezavarnál a főemben, tudtad? Aha! Akkor ez graficen. Nem. Hanem a cenzúra. Ez mit röhög? Biztos bolond. Cerka van a füledbe, hallod? Jó, Graficenka. akkor mégiscsak graficen. Grafikológus. Gátműtológus ez! Grafológus! Ez csak egy grafika. Fika pöckölés! Hát ne gusztustalankodjatok már
mindent. Tessék! Én ma beszélni? Nem biztos, hogy akar. Beszélni fog, ha kell vállaljuk. Csak jó kérdéseket kell neki feltenni, és kész. Jó! Mi a különbség? És mi között? Miért négy láb van egy dúnak mégis? Adjuk el a kútra, még ellentelik valami? És miért közös a ló hátán a túró? És miért jobb egy lúdnyak két tyúknaknál vagy mi? És miért vállalta Péter? És mi az, hogy váltatni? Nem tudom! És mi az a cern? Van, de ez nem jó kérdés, túl könnyű. Tudja, honnan jön. Nem baj, beszélj? Nem! Nem! Nem, hát én is ezt mondom, ha nem, hát nem. Beszélhetne ő is végre? Mondjon már nekünk valamit, könyörgök, mert ezek nem hagyják abba. Engedjük már szóhoz jutni! Beszélni fog már, ha nem én fogom a fogát, fogják már be! Már be is fogunk látja, fogjuk! Ha akkor meg minden, inkább húzni! Már fogjunk! Balra! Nem tudunk ebben beszélni? O2CH4H2SCO1-2! Ha-ha, bevallotta! Mi van? Oximetrán hidroszulfid dinitroxid! Ez a film lebukta. Mi van? Büdös! Büdös van! Micsoda fogadtatás ez? Na, már ez is valaki. Muszáj ezt kisárlőztetni meg a fejünket is egy kicsit. No, mit átgondolni? O2CH4H2SCO1-2? Én nem is tudtam, hogy ez a film képlete, pedig sokat gondolkodtam rajta. Hát igen, tudja, ezek a fontos kérdések. Tudnia kell az embernek, hogy honnan jön. Át kell gondolni néhány dolgot. Az egész életünket Isten előtt. Kicsit büdös van. Kérem, beszéljen nekünk a CERN-ről és az emberi tudomány egyik legnagyobb büszkeségéről, a nagy hadronütköztetőről. Nos, kérem, az emberi tudomány egyik legnagyobb büszkesége a nagy hadronütköztető. Na, ezt már mondtam. Bravo, Arthur! Bravo! A CERN az Európai Nukleáris Kutatási Szervezet, a részecskefizikai kutatások európai központja, a világ legnagyobb részecskefizikát kutató laboratóriuma, a nagy hadronütköztető születési helye. A francia-svájci határon helyezkedik el, Genftől kissé északra. Genf, ahol annak idején Calvinon át hatalmasan munkálkodott az úr. Igen, ti már új idők járnak, sírva a divat folytathatnám! Pardon! Nos, a CERN célja részecskegyorsító biztosítása a modern fizika számára. A világ részecskefizikát kutató közösségének mintegy a fele dolgozik a CERN-ből zajló kísérletekben. A CERN nemzetközi szervezet, nem tartozik egyetlen befogadó állam fennhatósága alá sem. A telekrejei csak a CERN szervezet felügyelete alá tartoznak. Amikor csak belépek, immáron akár ezredszer is a tudomány eme szent templomának hatalmas csarnokába! Nem, az ez. Igen. Valóságos kegytemplom. Amikor csak belépek, mindig leesik az állam, szinte szentély. Sőt, a tudás szentek szentje! Ez beszél hibás? Sziszeg, mint a kígyó. És Sánta is lesz mindjárt, ha jól megragad, mit felőzik ez itt nekem? Szinte borszengessel át. Összeszorul a torkom, elesettem be a szívem, és önkéntelenül is felkiáltok. Mi hatalmas a tudás! Milyen óriás az ember! Bár apró, mégis mindent tudó, mindenható! És ekkor imádokhoz hasonló érzelmek nem vannak fel bennem!
otthont adó CERN Tudományos Kutatóközpontban egy hindu istenségnek, Sívának állítottak szobrot. Mi köze van a tudománynak egy ilyen szellemi világban lévő lényhez, egy bálványisztánszékhez? Nos, igen, köszönjük. Ennél azért bővebben tett rehány lusta landosfére. Elnézést, azt akartám mondani, hogy hány, de hány csuda hasznos tény ez. Nem, az, hogy tőled behány, de lusta szoros béres. Folytassa kérem! Nagyon szívesen. Na így figyeljék te, kifilézett mócsik, te halszerű nyálkás, troffod, büdös szívós piránya. Nem maga! A CERN úr! Ja, hát folytassa, nyugodtan folytassa. Tehát mit tudna nekünk mondani arról, hogy a CERN Tudományos Kutatóközpontban, ahol racionális alapokon kutatják az anyagi világot, egy hindu istenségnek, Sívának állítottak szobrot? Mi köze van az exakt tudománynak egy ilyen szellemi világban lévő fejedelemszékhez, hatalmasszákhoz, bálványisztánszékhez? Nos, az alapító okiraton 1954. szeptember 29-én írta alá 12 ország! A Síva szabad alatt! És ezért még kell megsértődni, töki. Nő, nem? Ott a Síva. Látom, a Polnár nép rúgni készül. Azt is aláírta. Akarja, van karja. Barátném! Ez jó. Nos, válaszolna? The statue of the Indian deity Shiva at CERN was unveiled by His Excellency K.M. Chandrasekhar, seated, Robert Aymar, center, and Anil Kapotkar, left. Mi a kár? A kakát kár. Kár és szemét minden Isten igaz megismeréséhez képest. Magyarul beszédett szerves gyopár. Azt mondta, hogy az indiai istenségnek, Sívának a CERN-nél található szobrát ő excellenciája, Chandrasekhar, a kispadon látható, Robert Aymar közép-hátvéd és Anil Kapotkar balszélső lepezte le, avatta fel 2004-ben. Miért? Nem tudom. Hát, Ez nagyon hagyott. akkor meg havasi gyopár. Havasíva! Ne haragudjanak, hogyha most már őszintén jól megmondom maguknak, de Nem haragszunk, de szerintem nem mondjad jól meg nekünk őszintén. Mert ha ő szintén jól megmondja neked, akkor nagy bajban lesz rá kisapám. igen, ezt előztetnünk már csak a konstitúciális excellenció elkezdő miatt is. Mindenekítés! Oké, 15 perc. Szünet következik. Aztán folytatjuk, és ígérem, hogy hagyjuk még szóhoz jutni a tudománynak eme nagyszerű emberét, ha minden igaz. Beszélni fog, garantálom, mert ha nem, bevetjük a kurát. Most jön a szünet, ami után jön a lényeg? Igen. De akkor eddig mit csináltunk? Semmit. Azért az is nehéz